Megnyílt Maurer Dóra rendhagyó kiállítása a Rómer Flóris Művészeti és Történeti Múzeum központi épületében, az Eszterházi Palotában, Hajtogatott idő címmel. A kiállításon Maurer Dóra Munkácsi és Kossuth Díjas képzőművész konceptuális fotói, filmállókép analízisei mellett 12 filmje kerül bemutatásra lúpolva. Győrben különösen figyelünk arra, hogy a kortárs művészet jelen legyen. Egyrészt itt helyben is támogatjuk az ilyen kötelezettségeket, illetve hát nagyon fontos az országos jelenlét is. Itt országos hírű művészeket hívunk le folyamatosan. Most ennek egyébben a Munkácsi és Kossuth Díjas Maurer Dórának lesz itt kiállítása. Országos szinten is ismert, elismert művész, sőt Európa és világszinten is voltak kiállításai. Most egy kicsit más jellegű kiállítás van, mint amit megszokhattunk a képzőművészeti alkotások közül. Most a filmmel, fényképekkel kapcsolatos vetítések, installációk jelennek itt meg a Rómer Múzeumban, és azt gondolom, hogy a múzeumot is tavaly nem véletlenül tüntették ki országos díjjal, hiszen a törekvéseket értékelték és díjazták, különösen a hagyományostól eltérő kiállításmódok megjelenítése, és hát számítunk arra is, hogy a fiatalok is jelenjenek a kiállításokon, hiszen őket nehezebb motiválni, de egy újszerű megoldásokkal, látványosabb kiállításokkal azt gondolom, hogy ők is itt tudnak lenni. Maurer Dóra lassan több mint 4 évtizede készít képzőművészeti munkásságával párhuzamosan filmeket. Ő az egyik leghatározottabb karakterű kísérleti filmes Magyarországon. A művészt híradónk arról kérdezte, most milyen tárlattal érkezett Győrbe. Tulajdonképpen ilyen kezdeti dolgokat láthat 70-es évek elejét, ezeket a minimális mozdulatokról szóló feljegyzéseket, és az ehhez kapcsolódó aztán egyre bonyolultabb dolgokat, amik végül is filmben kulminálnak. És ez többféle szempontból nézhető, általában mind megfigyelésekről van szó, és a megfigyelések értékeléséről. Tulajdonképpen nagyon egyszerű dolgokról. És például van itt egy ilyen sorozat, hogy reverzibilis, tehát megfordítható mozgásfolyamatok. Ezek olyan, mint a beszédben, a indul a kutya, s a tyúk aludni, ugye, hogy odafelé ugyanaz, mint visszafelé. Hogy néhány fázisfotó, például kézmozdulatok, hogy lazán tartja a kezét, aztán mutat valamire, aztán tartja a markát, aztán megkapja, összecsukja a markát, végül is fenyegetőleg összecsukja az öklét. És ebből, hogyha össze-vissza válogat az ember, tehát az összeset összekeveri, különböző történetek jönnek ki belőle. Tehát egyfajta ilyen verbális is, meg vizuális értékelés is kijön belőle. A film retrospektív kiállítás szeptember 30-áig látogatható, hétfő kivételével naponta 10 órától 18 óráig az Eszterházi Palotában. A jelen kiállítás egy nagyon nagy összegzése Maurer Dóra életművének, ezt már Prosek Zoltán művészettörténész mondta. Dórának 2001-ben már volt itt egy nagy átfogó kiállítás a férjével, Gájor Tiborral. Ez egy nagyon fantasztikus dolog, hogy Győrben megint lehet egy Maurer Dóra retrospektív kiállítás, főleg, hogy film retrospektív kiállítás, mivel Magyarországon ez nem dívik, hogy film retrospektív keretében is bemutatnak egy életművet. Amit itt lehet látni, ez egy nagyon nagy összegzés az ő életművének. Itt, ha egy látogató megnéz egy-egy darabot, visszaköszön bármelyik kiállításnak az anyaga. Szóval azért mondom, hogy összegzés, amit itt a 70-es években a Balázs Béla stúdió keretében megvalósított, ez a későbbi grafikáiban, objektjeiben, festményeiben folyamatosan visszaköszön. Maurer Dóra ma nemzetközileg is az egyik legmagasabbra értékelt magyar művész. Művei megtalálhatóak Európa legfontosabb múzeumaiban, magángyűjteményeiben. Alkotásai olyan emblematikus kiállítóhelyeken is szerepeltek, mint például a Museum of Modern Art New York, a 12. isztambuli nemzetközi biennálé, vagy épp a Museum Ritter Németország. 2016-ban a legendás Weidkub Galéria rendezett számára egyéni tárlatot, most pedig itt Győrben szeptember 30-áig látogatható a Hajtogatott idő.